Gyűrűre egy mennyei hang figyelmeztetett. Na gyere! Valódi rubin. 200 pezó. Tessék. Tedd el te az elismervényt, nekem égeti a kezem. Mit izgatod magad? Az első nyereményből kiváltjuk. Azon kívül még ki kell váltanunk egy gyereket, egy majmot és kifizetni ezt a jelmezt. Most már csak a csoda segíthet. Le 11 noir. 11-es fekete. Menj és sétálj egyet, majd én megjátszom. Nem majd én vagyok a főnök. Hölgyeim és uraim, tegyék meg tétjeiket. Édes Szent József, nem mondd, hogy csak akkor fordulok hozzád, amikor baj van. De most már reménytelen a helyzetünk. Add, hogy nyerjünk. Segíts rajtam. Köszönöm, édes Szent József. Isten hozta, szenátor úr. Jó estét, barátom. A szenátornak nincs egy fillérjese, de azért leül. Nos, uraim, kísértsük meg a szerencsét. Tehetem a piros 12-esre, szenátor? Tegyék meg tétjeiket, uraim. Le 12 rouge. Faites vos jeux, messieurs, s'il vous plaît. Kész? Senki többet. Rien ne va plus. Piros 12-es. 12 rouge. A szenátor úrnak szerencséje volt. Hát igen, nem panaszkodhatom. Tegyék meg tétjeiket, uraim. Faites vos jeux, messieurs. Én a 12-esre tettem. Ez mind az én pénzem. Rien ne va plus. Senki többet, hölgyeim és uraim. Piros 23-as. A nyeremény az enyém. És az én 12-esem? Piros 13-as. Tegyék meg tétjeiket, hölgyeim és uraim. Faites vos jeux, mesdames et messieurs. Egy konyakot, uram. Senki többet, hölgyeim és uraim. Rien ne va plus. Fekete 17-es. Le 17 noir. Hé,